idő alatt nem. Hát innen fogom lopni majd az állatot, amikor lemegöl a telefonom. Na ez itt figyelszek jobb. Nem is lesz elég ezzel. Nem baj, nem most rejtem. Majd ezzel fogom lopni az áramot. Zöldnek egy kicsit. Ez kiáll. Hát amúgy jó busz, ugye. Hát olyan székek vannak itt, mint az IKEA-ban. Vagyis ilyen hasonló. Hát de hát ez legalább ízés, ez ilyen kényelmes, igen, fájnál. Olyasmi. De mondjuk a miskolci vidéknek még mindig kényelmesebb műsorán. De még nem ültem, csak álltam rajta. Én már ültem is. Kb. Olyan kényelmes, mint a volánőlemon. Nem szám. Tehát ha sem mondasz jobbat, mert még azon sem ültem. Volános Manál 23-on. Jó. De jó biztos. Ez így neoplános. Kb. Olyasmi párnázott. Hát... Igen, csak a... Neoplán az... Néha jobb. Néha. Miért? Hát azért meg abban mondjuk van több funkció. És akkor itt az összes leszállás lesz pirosra. Igen. És az emér ez előre. Tehát, hogyha már egyszer pirosra váltott, akkor már lehet annyiszor nyomogatni, majd egy nem esik. Nem, meg csak hát izét jelez, mint a Veszprémben egy ilyen kis fika kis H betűt. De ebben van engedélyező? Ebbe? Ebbe nincs. Kezdjük ott, hogy hát izés nincs, hát ajtócsengő. Jó, hát ez egy nagyon alapbusz. Igen. Izé. De neked olyan hangja van, mint a szekrényajtónak. Nem? Miskolciak jobban. Miskolci vidék. De amúgy ezt most én nem biztos, hogy össze tudom hasonlítani, mert ez ugye csuklós, a Miskolci meg szóló. Hát igen, csak a Hát Miskolci jobban felszerelt, ez meg nem. Hát ez nyilván csak egy tesztbusz. Az MVK ezt azért teszteli, hogy hát, hogy ugye kell nekünk ilyen. megtapasztalják, hogy Hát igen, hogy milyen melyik ez az egész. járatokon hasznos. Azt is meg, De hogy majd azt megnézzük, hogy az avason a megnyász kívül megy fel. hát szerintem ennek nem fog problémát jelenteni. Szerintem ez még a hideg sorot küldheti. Jó, Hát, azért nem, de amúgy hát el tudom menni, csak nem fér rá. Na hát ez is egy ilyen hát értelmes mondat, hogy nem, hát el tud menni, csak nem fér rá. Ez egy olyan mondat volt. Persze, De még vészjelző sincs. nincs. Nem ebben, hogyha bármilyen problémád van, akkor csak hát ordibáljál Petinek. És akkor megoldja a problémánkat. Szerintem ezt a videót most csak a Leszi Andor utcai fogjuk venni. Csak. Hát... Jó, de hát a Lesziktől ugye egy megálló a kilátó, és ugye hát nem tudom, hát azért Nem fogjuk venni. nem veszük fel, mert ugye spórolunk az árhelyen. Meg előre megyünk a sofőrhez beszélgetni. Remélem.
szerinted ebben van első ajtófelező? Szerintem amúgy van, mert hát azért van ott itt azóta ilyen nagy korlátot középen, Én is vettem észre az. hogy nem bírjál felszállni normálisan. Csak úgy, hogyha majdnem belemész az egész korlátba. Jöjj, hát a Miskolc szinten. Első ajtózik. Nagyon helyesen, nem? Csak hogy erre nem kell bérlet, azért meg ezt hát ingyen lehet használni. Jaj, bocs. Hú. Közelítésbe belenézem. Reméljük, hogy mivel, hogyha mondjuk valaki ezzel nem tud utazni, ez Igen. a videó hasonló élmény volt mindenkinek. Igen. És amúgy jó lenne, hogyha nem pofáznánk közben. Nem is. Nem csinálnánk. Hát az utazásos sorozatból Duba műsor. Amúgy 2024. Mi van ma? 6.03. Reggel. 6:30. Hát persze, mi már buszocskát. Én fél hétkor mindig a 6 óra 32-es beszéltem. Ez gyönyörű. Hát figyelj, legjobb. Ezeket egy ilyen, hát izébe fogom írni, egy ilyen kis könyvet, ezeket a szép mondatokat, hogy mondjuk. Jól. Hát én reggel fél hétkor a 6.32-eshez szoktam mesélni. Legegyszerűbb. Amúgy ez ilyen szép ez a busz szerintem. Na itt a Jósik megszakadt. Hát igen, Donátka sikerült, vagy Donátkának sikerült megint leállítani a videót. Kimondjuk a csukló. Jó van az, he? Figyelj meg, nem azt mondtam. Nem. Megint megszakadt, bocsánat. Mit olyan bocsánat. Hát, nyilván nem tesz a legjobbat. Donátka, a városban mondjál már egy darab normális megállót, abból Ózsatön kívül. Ajjaj. Ez kicsit szerintem nehéz kérdés. Fényi gyullatér. Vagy mondjuk az. Fényi gyűlöletek, a fényén, hát egy nap kávé 10-szer áll meg egy buszet azért, meg ott csak Miért? A 35-ösek megállnak. Hát de figyelj, mert tehát ott a 35-ösök csak izékor állnak meg, délután nem. Igen. Ugye, Jézusok felvonulnak számára. Az a legfontosabb a 35-ös járatban, ami 5 percenként, nem 6 percenként. Mennyi? 6. Meg néha 5. Nem meg talán az egyes villamos jár 6 percenként, vagy pedig az összes villamos 6 percenként követik egymást. Vagy csak az egyes, de nem tudom, mindegy. Remélem itt nem lesznek sokan most, de hogy nem. Nem szoktak. Na, itt visszamegyünk a múltba, felállítják a villanyrendőrt újra, Igen. de hogy minek? Csak ugye a villanyoszloktól semmit nem lehet majd látni. Hát ez más, igen, ezt odarakták. Azoknak, akik csak normálisan utaznak vele és nem követik agyon az egész MBK-t, és csak úgy tudják, hogy ez fog jönni. Hát igen,
igen, és azok nem mi vagyunk. Szerintem ezt nem tudtam. Vagy ezek a tisztelt emberek, akik ezt nézik, azok nem tudták. Hát... Mindig elértük a 460 feliratkozót. Már megvan? Aha. Ugye most így az elmúlt napokban most nem nézegettem a csatornát. Tegnap néztem, 200. 200. Vagy mi az? 400. Azért. Az már kicsikét visszaesés lenne. Igen, az októberben volt, vagy mikor. Igen, azt nem szeretnénk amúgy. Jó, hát ugye senkinek nem jó, hogyha... Tudja meg mi ezeket a videókat, csak hát addig csináljuk, ameddig van nézettség. Igen. Csak magunknak csinálnánk, és nem töltenénk fel, és azokat nézegetnénk. Igen. Ha visszaesünk, akkor hagyjuk. Amúgy majd hát írjátok meg. Na, hogy megnéztétek már a május 17-i 2 órás Hát igen, ez egy kicsit összeállítást. hosszú lett a 2,5 órás összeállításban. Azért lenne jó az engedélyező. Hát figyelj, csak hogy ebben még hát izét csítettek, hát engedélyt se. Jó, hát nyilván ez egy alapbusz. Igen. Miskolciban lesz engedélyező, ajtófelező és ajtócsengő. Bidegben, a Miskolcikban nincs hát ajtófelező. Nincs. Reptérboson, hát átnéztem, hát az egész 35-ösen. műszerfalat. Aha. Szóval hát átnéztem az egész műszerfalat, az nincs benne. De figyelj, szerintem... Az van, hát engedély, amit nem tudnak, hogy kell használni. Se a sofőrök, se az utasok. Nem. Hát azt szeretem a legjobban, amikor a Neoplánba hát engedélyt használnak, és ugye a két hátsó ajtónál van. Igen, és akkor visszakapcsolják egyből. Egyből, igen. Jó, mondjuk amúgy. Szerintem amúgy Hát, tök mindegy, mert nincs is amúgy. Hát ugye mert a két hátsó hát ajtó felett van fotocella. Ami nem működik. Igen, tehát az semmit nem ér. Hát figyelj, mint a RAM 849. Nem? Abban majd az engedélyező is működik, úgyhogy ez Nem. De ugye ezt már biztos, hogy tudjátok, a RAM és Riv-Grand számú autóbuszok, azok ugye Veszprémből jöttek. Ez mellesleg van Pesten is. RAM és Riv-Grand számú. Csak Miskolc nem akar. Mi is kell Jó, mondjuk Miskolc akkor nem vettem célbuszokat, amikor ezek a rendszerek. Nem amúgy, hogy ezeket csak béreljük, tehát. De szerintem már a pestieket se fogjuk majd visszaadni, mert a képjel az. A home csak a lesonejtezett szavakat. Hát... Igen, ez más kérdés. Egy izét kéne fényképet. Ide kéne ülni, ide. Középre, nem? De... Bár az... Nem jó, hát azért... Na, itt egy veszprémi csuklós. Akik 852. De... Lehet. Agá, csak hát attól függ, hogy a tapelágnál hányan fognak felszállni. Ez igaz, úgyhogy még lehet visszaülni. Hello. Mert te, hogyha tömegnyomor lesz, akkor kénytelen vagyunk De nem abba lesz hagyni. tömegnyomor, mert nem szoktam. Jó. Késünk? Jó, hát mit tudom én? Hát ugye ebben nincs obu. Sajnos. Sem műholdas rendszer, De. amivel után tudjuk követni az összeset, kivéve ezt. Nem, mert ugye ha hát nincs obu, akkor sincs műholdas. Amúgy nem tudom, hogy tudtátok-e, de a veszprémiekben azért nincsen utastájékoztató berendezés, mert az obu az nem képes, mert az obu az nem
kommunikál az utastájékoztató berendezéssel. Hát ami amúgy nincs is benne, meg azt a Veszprémiből való, hát selejtezésük, vagy talán, hát, ha mondhatjuk így, akkor azokat azok után úgymond kikaparták belőle, hogy mondjam. Magyarul kiszedték amúgy. Krisztián, Ó, hát most mindenki ide felszáll fel, de jó. 34-es. Hát amúgy igen, ebben csak hát az a rossz, hogy a kijelzők azok innen. Bár amúgy itt sincs kijelző. De van, elő van. Lenne? Erről kívül van. Ja jó, de hát az csak a viszonylatjelző. Attól eltekintve. Amúgy itt ilyen ez már olyan, mint hogyha hát otthon járnánk, nem? Igen. De ez már amúgy a szólóvirágban is ilyen. Tudom. Jó, de hát ugye sok minden ilyen. Már? Miért? Kés. Az a jó, hogy most még nincsenek sokan. És ezért így lehet videózni. Már amennyire. Fú, de az a bátyja, aki majdnem összevelte Krisztián, azért az kicsikét. Fúj, nem. Na most lássuk meg, hogy ez hogy fog felmenni. Ja. Most lehet is jó. Nekem igazából csak így kéne, így. Ott egy 0,39-ünk, ja nem. Kizi volt ott 0,33-as. Ez jön fel rendesen. Igen, ez tud jönni. Hát azok egy gyengék. Igazából ugye a CNG-k azok nem hát erre lettek kitalálva, hogy hát ugye azok benzinmotorosok és ugye azok nem, hát nem mindig jó nekik, hogyha ekkora távokat tesznek meg. Hát hány kilométer van a CNG-kbe? Mit tudom én? Köszönjük szépen. Hát én azt tudom, hogy már ne ukránok majd körbejeztek a földet. Hát... Igen, amúgy. De hát tudod, Donát is ebben hát olyan kamera van, tehát az ajtók fölött, mint a Coop-ban, hát a pénztáraknál. Nem? Jaj, még a mennyásztira leszek kíváncsi. Hol? Mi ott? Hát egy hogy fog fáradni. Mennyászni. Az már nem okoz gondot. Persze. Ja. De amúgy szerintem ez simán felmegy.
nem néztem meg, hogy dolgozik? Diesel, fixen. Fixen Várjál már! Neoplán vagy Várjál! Reap vagy Ram vagy mi az is. Ja, semmi. Mi? Mit hittél? Hogy az a 652-es. És akkor Krisztián ezt elhúztatta volna. 34-re szóló? Igen. Mennyi most az idő? Vagy a 712-es, vagy a 722-es. Hát ez a 712-es. És Viktorka. Látott? Nem. De nem is akar látni szerintem. Nem? Leesett az izéda. Ez olyan, hogy itt az avason ezt már... És akkor ezt az visszajöttünk. Mikorra kell ennek felérnie? Menetrend szerint. Amúgy szerintem hát időben vagyunk, nem? Bár szerintem mindig időben vagyunk. Egy perc késéssel ért fel a videóba. Akkor nem vagyunk időben. Úgy értem, hogy nem 30-ra, hanem 31-re. Igen. De időben nem tudom. Na, én most erre vagyok kíváncsi. És ezt még nem tartózta le? Nem. De azért megy. Nem. Ez hogy jön fel ilyen? Ez hogy? Figyelj! De ebben még van erről is. Nem úgy, mint a CNG-kben, ami már mennyi van benne? 40 000 CNG-kben. Dehogy is. Több. 2 millió. Á, azért azt nem. Ez a jó. Biztos. Ó, hagyna. Ott egy 32-es látunk, Itt meg egy ajtóba jött. aki nincs senki. Azon van fotocella. Dehogy van. Vagy itt ez a fogalom az nem ismert, hogy fotocella. Ja, mondjuk itt sok más se ismer, de nem is kell nekünk. Ó. Na, csak 24 perc alatt már, hát itt vagyunk. Persze, hát az ja, hát igen, amint a leszállási jelzőket megnyomják. Akkor itt az összes pirosra vált. Igen, hát annak következtében hát elkezdenek itt diszkózni. Ott egy 39-es járat. Hogy nem. Jó amúgy ez a 39-es járat. Bár én amúgy ezzel csak fel szoktam menni. Szent Annától a... Meg lefelé is úgy van. Hát persze. Azért, hogy neki is se nem Marcika. Iskolából már csak 8-15-re kell bejönni. Amúgy, De ha nem kommentet érsz be, írtok, akkor kicsuknak az első órára. hogyha Aztán... kommentet írtok, akkor bevezettünk egy olyan szabályt. Igen, ezt már Hogyha én láthattátok. Hogyha én válaszolok, akkor mellé írok egy per... Nem. Ezért egy kötőjel D-t. D-t, igen, hogyha meg én válaszolok, akkor ugye egy kötőjel M-et. Ugye hát M mint Marci, D mint Donát. Hát szerintem most már lassan fejezzük is be.
Majd ott a izénél. Leszűknél. Leszűk. Az a jó, hogy az elsőnél nem lehet leszállni, meg ott nincs izé. Arra is hajlik. Akkor mi értelme van? Semmi. Ja, az arra is hajlik, hát. Tudjátok, hát azért, mert ott van egy ilyen kis izé, csapóka, ami... Tudom neked, hogy mi értelme van. Jaj, bocsánat. Az, hogyha te éppen előtted egy ilyen batyús nő, akkor a batyú megfogja még, de hogyha te mész, akkor hasba vág. Pontosan ennyi értelme. Hát... Menjünk el. Na, én egy ajtózárással be is fejezem ezt a videót. Jó nektek, további szép napot kívánok. Na, Igen. ott az. Nektek további szép napot kívánok, és sziasztok! Akkor Jó, a következő sudit, hello, videóban hello. találkozunk.